according to the phylogenetic data and the morphological characters. Az első ilyen gombánk, amit be szeretném mutatni, ez a Cortinarius violaceus cerulatus. A Zempléni Gombász Egyesület egy pályázatot hirdetett, egy fotópályázatot. Egy spóra kb. 0,1-0,6 mm-re repül. Kialakítottunk egy modern 21. századi gombász oktatást. Itt látható, hogy a mikróba tételek száma közel 13 000. Mi ezt a gént eltávolítottuk Coprinopsis cinerából. Az elején van egy olyan rész, hogy élőhelyek tipizálása gombák alapján. Previous knowledge accumulated in mushroom development reveals that. Még az érdekesség, hogy igazándiból nem tudták, hogy mivel táplálkozik. Nagy probléma nincsen, hogyha egy kis mennyiség az embernek a kezére kerül. Éreztük, hogy tennünk kéne valamit a gombák érdekében. Aztán hát arra a közös nevezőre jutottunk, hogy a természetvédelmet, azon belül a nagy gombák védelmét tűzzük ki az elsődleges célunkul. Tekintettel arra, hogy a Szegedi Gombász Egyesületnek a célja a természetvédelem, és azon belül elsősorban a nagygombáknak a védelme, ezért a legfontosabb eszközünk a tudás átadás, amiben ugye a szemléletformálás, ismeretterjesztést is beleértjük. Mi azon igyekszünk, hogy megszólítsuk az embereket, közelebb vigyük a természethez, megmutassuk azokat az értékeket, amelyeket aztán érdemes megvédeni. Ez a mi küldetésünk.